Nézzük meg egy kicsit közelebbről ezt a modellt. Először is ugye a száraz adatok. Ez egy 40 cm magas modell, körülbelül másfél nap nyomtatás volt, és nagyságrendileg másfél kilónyi anyag ment bele. 0,2-es rétegvastagsággal dolgoztam, és mint látható, nem használtam sehova se alátámasztást, ugyanis ebből a modellből kettő típus érhető el a Thingiverse-en, az egyik, ami igényel támasztást, a másik, ami nem. Na most, ekkora méretben azért lehet, hogy mégiscsak ide-oda kellett volna alátámasztás, mert hogyha egy kicsit közelebbről megnézzük, akkor ott az álnál azért látszik egy nagyon pici megfolyás, pont úgy, ahogy itt a sárrészeken is, de alapjáraton itt előről nagyon szépen sikerült megoldani a nyomtatónak a dolgokat. Pont úgy, ahogy ugye ezen a részen is teljesen jól megcsinálta, egyedül ott az a kis apró probléma van, de ez még azért egy egészen könnyen javítható, úgyhogy ez nem okozott nagy problémát, de ha megnézitek itt, ez itt engem nagyon meglepett, ugyanis teljesen tűrhető lett a végeredmény, és mégis azért mekkora overhanggel dolgozott. Úgyhogy igen, ide-oda azért lehet, hogy kellett volna mégiscsak alátámasztás, de én azt gondolom, hogy egyik első próbálkozásnak ez egy nagyon jó modell lett.